még fél 6. Június 19-e van szombat. Most van a Gergő legény búcsújának a második felvonása. Megyünk vitorlázni. Most reggel 6-kor összeszedem a Robit, hogy találkozom Gergővel, meg Libivel, aztán indulunk Balatonfüredre. Csá. Mi van Gergő második felvonásos. 6 óra 20 perc, elindultunk. Előttünk mennek éppen Gergőik a minivel, szarásig megpakolva. Mindig. Gergőik ugye másnap mennek Sabarra, és már nagyon izgatottak vagyunk. Most, így most jobban látszik. Nagyon nagy dilemmában vagyunk, mert nem tudjuk eldönteni, hogy sörözzünk végig, vagy fröccsözzünk. Amúgy azt mondom, Balaton vidék, szóval... Ugye? Igen. Megérkeztünk! Még megiszom az utolsó kis kávét, meg megnézzük Gergő arcát, hello! Megnézzük majd holnap reggeli. Before after. Csá! Felkelés. Igen. Sziasztok! Van egy autó, megnézzük? Hát mik az első benyomásaid, Robi? Hát utálom az egészet. Állni tudni. Hát ez nem semmi. Ez a kormány? Igen. Hát ez mekkora király! Istenem! Ja, a napi fogás. Csodálatos! Szóval most van 12:55, majdnem 1 óra, és megyünk kajálni. Pizza. Aztán kajálás után Gergőt meg jól bebaszhatjuk most már. Ámen! Jaj, Gergő, most már össze kell szedned magad, túl stresszes vagy. Igen. A második kör az már sokkal jobb lesz. Igen, nyugi, majd vezetek. De meglátjuk. Most mi lesz, a botot kell jobbra-balra baszakodni, érted? Hogy mi ezt tudjuk csinálni. Ja.